Kinn a város mögött, ahol a földek kezdődnek, van egy másmilyen lét. Kora tavasszal, amikor az összes többi rét még kopár és barna, ez a rét már vidám zöld, mert tele van kis karácsonyfával. Most egy különleges fa történetét látjátok. A rejtélyes felirat nagy dőlt betűit végre a kisfa is el tudta olvasni helyéről. Az állt rajta Brown karácsonyfa telepe. Biztosan tudta, hogy ő is egy fa, de nem tudta, mi az a karácsonyfa, és egyáltalán mi az a karácsony. Csak azt tudta, hogy egyenesnek, magasnak és egészségesnek kell lennie valamiért. Pár naponként egy ember jött és körülnézett. Kihúzgálta körül a gyomokat, megpermetezte, megszabadította a csípős rovaroktól, a háborgató hernyóktól, amelyek fennakadtak tűlevelein és rákcsálták a kérgét. Mire 7 éves lett, a fácska elbírta a madarakat és egyéb teremtményeket. Várta a látogatókat, remélte, hogy megkérdezheti őket a karácsonyról. Első látogatója egy liba volt, aki megállt füvet legelni. Liba kisasszony, kérem, kérdezte a fa, mi az a karácsony? És mi az a karácsonyfa? Nem jó helyen érdeklődsz, válaszolt az. A barátaim és én az évnek ebben a szakában mindig délre megyünk. Hamarosan egy mókus jött arra fáról fára ugrálva. Kérem, mókus úr, mi az a karácsonyfa és a karácsony? Nem jó helyen érdeklődsz, mondta a mókus. Mi mindig alszunk akkor. Aztán egy viharos napon egy fehér galamb akart megpihenni a legmagasabb ágra. Tompa puffanással esett egyik ágról a másikra, míg a fa összehúzta legpuhább ágait, így a puha zöld ágy megfogta és átölelte a galambot. Ó, köszönöm, köszönöm, kis fa, pihegte a galamb. Túl fáradt vagyok ahhoz, hogy tovább repüljek. Az erős szelek elfújtak otthonról. Gyönyörű fészkemet, amit most építettem, lefújta a szél, és már itt az ideje, hogy lerakjam a tojásaimat. Te kis fa, összetudnád húzni legpuhább ágaidat és tartani, mint egy fészket a tojásaimnak? A kisfa heteken át tartotta összehúzva ágait, míg a tojások kikeltek és 3 kis galamb pislogott és turmékolt. Míg a galamba ma élelemre vadászott, a fácska vigyázott a fiókákra, megvédte őket a naptól, esőtől, elrejtette őket a solymok és más veszélyek elől. A fácska úgy segített galambfiókákat nevelni, hogy mindig összehúzta ágait egy oldalra. Így elfelejtett egyenesre és magasra nőni, ahogy egy karácsonyfának kell. Tulajdonképpen egy odút növesztett a törzsében. Arra jött a fatelepes, csalódottan nézte és szomorúan rázta a fejét. Nem húzta ki a gyomokat, alig permetezte meg a kártevők ellen. A fácska úgy érezte, elhanyagolják, de továbbra is gondot viselt a fehér galambra és kicsinyeire. Thank you.
Elérkezett a nap, amikor a kis galambok megtanultak repülni. Kinyújtották szárnyaikat, és elverdestek a szomszéd fáig és vissza. Egyre messzebb és messzebb repültek, de szürkületkor mindig visszatértek. Egy nap a galamb azt mondta. Kisfa, azzal, hogy megmentetted az életemet és gondot viseltél a fiókáimra, egy odút növesztettél. A fatelepes alig gyomlál, alig permetez, s ez az én hibám. Itt az ideje, hogy visszarepüljünk a régi fához. Télen az emberek a közeli házból minden nap gabonát tesznek ki nekem, ahogy már a nagyanyámnak és az anyámnak is. Olyan nehéz élelmet találni, amikor hó fedi a földet, és biztos hiányzom nekik. De ígérem, tavasszal meglátogatunk. Mondd, mit tehetnék érted, mielőtt elmegyünk? Kérlek, galambasszonyság, mondta a fa. Meg tudnád nekem mondani, mi az a karácsonyfa és mi a karácsony? Most már tudom, hogy sosem leszek megfelelő karácsonyfa, de azért mégis szeretném tudni, mi lehettem volna, és mivé lettek a többiek? Kisfa, szólt a galamb, a karácsony az az idő, amikor az emberek Jézus Krisztus születését ünneplik, aki azért született, hogy békét hozzon a világra. Karácsony előtt a családok eljönnek gyerekeikkel, hogy találjanak egy szép karácsonyfát. Kivágják és hazaviszik, színes fényekkel és csillogó díszekkel ékesítik, körülrakják ajándékukkal. Nagyszülők, rokonok, barátok mind eljönnek megcsodálni a fát. Aztán, ha vége az ünnepnek, elteszik a fényeket és a díszeket, és szegény fát kidobják egyedül a hóba. Te, hogy nekünk segíts, görbén nőttél ugyan, de így biztonságban vagy. Ezzel a galamb és fiókái elrepültek. Leesett a hó, sűvített a szél, a tó befagyott. A madarak délre repültek, a mókusok aludtak, semmi és senki nem mozdult a Brown farmon. Egy napon, amikor puha hó esett a rét megtelt emberekkel, anyák, apák, gyerekek nevetgélve, beszélgetve a tökéletes fát keresték. Néhányan megnézték a kisfát is, de amikor lesöpörték róla a havat és meglátták az odút, megrázták a fejüket és tovább mentek. A nevetésbe fejszecsapások és hasadó fa hangja vegyült. A kisfa reményvesztetten állt ott, ahogy a többi fát sorban kivágták és elhúzták a várakozó autókhoz. Ez volt a fa életének legmagányosabb időszaka. Az egész hosszú hideg télen egyedül állt, menedék nélkül a jeges szélben.
tavasz eljövetelekor egyetlen madár sem állt meg rajta, mert egy magányos, görbefa egy üres réten nem jó hely megpihenni a hosszú úton. Brown a fatelepes kijött néhány emberrel, akik kis fenyők százait ültették el. Senki sem törődött a kisfával, csak ágaira aggatták kabátjaikat. Egy meleg és napos reggelen vidám csicsergést és száncsattogást hallott. Ó, mennyire hiányoztatok, zokogott a fa. Azt hittem, a tél elrabolt tőlem. Ó, galambasszonyság, olyan egyedül vagyok. Minden barátomat kivágták és elvitték. Senki sem akart engem az odu miatt. Senki sem maradt, hogy védjen a jeges szelektől. Brown a fatelepes ültetett új fákat, de ők még túl fiatalok beszélgetni. Te azt mondtad, a karácsonyfán csak rövid ideig vannak színes fények és csillogó díszek, de inkább hoznék boldogságot és nevetést a gyerekeknek addig a néhány napig, mint hogy magányos legyek egész télen. Talán azért vagyok, hogy az öröm és a szeretet jelképe legyek. A galamb és fiókái megvigasztalták a kisfát. Egész nap vele maradtak, és mikor elrepültek, megígérték, hamarosan visszajönnek. Eljött a nyár, és egy napon Brown úr néhány emberrel, ásóval és egy furcsa géppel érkezett. Ástak, csak ástak a kisfa gyökerei körül. Betakarták nedves zsákokkal, majd a géppel óvatosan kiemelték a földből, és teherautóra rakták. Hosszan utazott az oldalára fektetve. A nap szárította gyökereit és megszomjazott. Végül a teherautó egy nagy házhoz érkezett, ahol a kertben egy mély lyuk várt, pont olyan méretű és alakú, mint amilyen a fának kellett. Óvatosan levették az autóról, kicsomagolták, beletették a lyukba és betemették földdel, aztán meglocsolták friss vízzel. A kis fa sóhajtott és hálásan elhelyezkedett. Másnap körülnézett új otthonában. Mindenféle furcsa virágok nőttek a közelben. A fű egyenletes volt és zöld. Nem barna foltos, mint amihez hozzászokott. Legfurcsábbak a körülötte lévő fák voltak. A kis karácsonyfa még sosem látott ilyeneket. Gyakorlatilag eltörpült mellettük. Néhány csoportban nőtt, néhány egyedül nyúlt az égbe, sőt, némelyiknek virágok voltak az ágain. Egyetlen más karácsonyfát sem lehetett látni. Na de mindegy, jó volt újra fák között lenni. Összeszedte a bátorságát és megszólította az egyiket. Bocsánat, uram, én karácsonyfa vagyok, ön kicsoda? Válaszolta a gőgös nyírfa. Maga nem igazi fa, csak egy satnya kis lucfenyő, hajlott törzsel és szúros tűkkel. Egy igazi fának ezüstös kérge van és lágy zöld levelei. Maga nem való ide. Ezzel a nap felé fordította leveleit és nem törődött a fával. A kisfa félénken fordult a háta mögött álló óriás felé.
Bocsánat, uram, csak tegnap este érkeztem. Karácsonyfa vagyok? És ön? A makjaimra, dörögte a büszke tölgyfa. Az igazi fák egyenesre és magasra nőnek. Maga nem igazi fa, csak egy hajlott kis semmiség. És így történt a többiekkel is. Nem akartak beszélni vele, mert nem volt elég magas, vagy elég egyenes, vagy nem volt megfelelő színű a kérge. A kisfa ugyanolyan magányos volt, mint az üres mezőn. Még a madarak is elkerülték, inkább a magasabb fák ágaira telepedtek. Amint a nyár őszbe fordult, az éjszakák hidegebbé váltak, minden fa változni kezdett. Zöld színük aranyjá és barnává vált. A levelek pegyhütten lógtak az ágakon, majd leestek a földre. Az óriás tölgy mesztelen reszketett a szélben. A gőgös nyír is remegett az olmos esőben, mert kérgen nem volt elég erős levelek nélkül. Az egyetlen, aki frissen, zölden állt a kertben, a karácsonyfa volt. Az ősz elmúltával télen is, amikor az esőből hó lett, a kisfa büszkén, zölden állt a hópelyhő csipkés bevonatával ágain. Egy hideg napon a háziak kijöttek a fához, díszekkel teli nagy dobozokkal. Színes fényeket raktak ágaira és feldíszítették tetőtől talpig fényes díszekkel és csillogó szallagokkal. A fácska büszkén kihúzta magát. Kinyúlt, megfeszült és megpróbált egyenes, magas lenni. Színes, ragyogó fényeivel és csillogó díszeivel senki sem vette észre, hogy kicsi és görbe. Az emberek megálltak autóikkal, hogy megcsodálják. A ház gyerekei naponta ellenőrizték, nem fújta el a szél a fényeket és a díszeket. Szenteste a háziak kijöttek a hideg ellen jól bebugyolálva. Emberek jöttek a szomszédságból is, még idegenek is csatlakoztak. Lágyan, édesen együtt énekeltek. Amint az utolsó hangok elhaltak a csendeségben, turbékolást és száncsapásokat hallottak. Felnéztek és látták, hogy a kisfa csúcsára egy gyönyörű fehér galamb szállt. A galamb ott maradt, míg az utolsó szomszéd és gyerek is elment aludni. Akkor beljebb csúszott az ágak közé, és kedvesen így szólt. Kis karácsonyfa, menedéket adtál, amikor fáradt voltam. Legpuhább ágaid adtad fészekül fiókáimnak. Ettől lettél görbe, és végig szenvedtél egy hosszú hidegtelet egyedül. Amikor elváltunk a karácsonyfákról és a karácsony jelentéséről kérdeztél engem, még aztán is, hogy láttad barátaid végzetét, be akartad teljesíteni a sorsodat. Nézd le, kisfa! Nézd az ágaidra! Látod a fényes díszeket, a színes, csillogó fényeket? Látod az emberek lábnyomait a hóban, akik téged jöttek megcsodálni? Ez a jutalmad. Még sok évig fogsz büszkén állni a kertben, és minden karácsonykor ilyen szép leszel, és szeretet fog körülvenni. A fa lenézett. Látta magát csillogni a sötétben, látta az emberek lábnyomát a hóban, akik őt körülállva megosztották örömüket. És nagyobbnak,
magasabbnak érezte magát bármelyik a kertben lévő fánál. A szinkron a Tower Video megbízásából a Primer RT hang- és videostúdiójában készült. Stúdióvezető Takács Sándor. Magyar szöveg Csétény Ágnes. Narrátor Lázár Sándor. Hangmérnök Tóth Gábor. Gyártásvezető Kristófi Sándor.